Nagyon-nagyon-nagyon szeretettel köszöntünk benneteket, mindenkit, akit ismerünk, és mindenkit, akit nem. Alapvetően én most nem mint Köves Zsuzsa 3-in-1 Advanced Trainer vagyok jelen, hanem úgy, mint a Magyarországi Kineziológiai Alapítványnak az elnöke. Kriszti fordított közben? Igen, mindjárt. Ha megállsz egy pillanatra. Okay. So welcome everyone. I am here not as the 3-in-1 Concepts advanced trainer, but as the president of the foundation of Hungarian Kineziológiai Foundation. 16 óta működik az alapítványunk, bármelyik kineziológiai ág művelői számára. Azzal a céllal hoztuk létre, hogy segítsünk benneteket a továbbfejlődésben, a szakmai munkában, akár mint konzulens, akár mint oktató. Oké, Zsuzsi, ha akarod, hogy lefordítsam, akkor néha állj meg. Okay, so our foundation started to work on 2016, and since then we invite kineziologists from all the modalities which are present in Hungary. Nagyon fontosnak tartjuk azt, hogy Magyarországon is hozzáférhető legyen egy csomó olyan dolog, ami a külföldieknek természetes. That's very important for us to give the possibility to Hungarian to reach all those things which are very natural or normal abroad. Okay. Úgy határoztunk, Gál Attila, a kuratórium, az alapítvány kuratóriumának a tagja, és ő a mindenféle technikai dolgok tudója és lebonyolítója. Úgy határoztunk, hogy ebben az évben meghívjuk most Anasztáziát, hiszen a 3-in-1 van legrégebben bent Magyarországon, hogy egy kicsit rakjuk helyre a filozófiáját, a szimbolikáját, és egyáltalán azt az utat, amivel a 3-in-1 konzultáns vagy 3-in-1 oktató lehetsz. So with Attila Gál, who is the member of the curatory of the foundation, we decided to invite Anastazya this time in this year, and we asked her to talk about the philosophy of the 3-in-1 concept and also the training paths. Március 17-én már is lehet írni a naptárba. Március 17-én ugyanúgy péntek este 6-kor az IKC vezetősége lesz a vendégünk, és tulajdonképpen az IKC működéséről, illetve a Touch for Health lehetőségeiről lesz elsősorban szó. De most 3-in-1 Concepts, Anasztáziának átadnám a szót. Okay, so on March 17th would be the next event when the IKC leaders will talk about the role of the IKC, and now it's Anastazya's turn. Okay, moment please. Nagyon szépen kérlek benneteket, akik nem vagytok annyira jártasok a Zoomban, hogy a hangot vegyétek le. Bal alsó sarokban ott a mikrofon, arra kell ráklikkelni, és akkor megjelenik ez az áthúzott hang, és akit lehet, szeretnénk, ha a képe itt lenne, tehát a videót folyjátok le, jó? Köszönöm szépen, és Anastazya! Thank you, Zsuzsa. Good evening, everybody. Köszönöm, Zsuzsa. Mindenkinek szép estét. It is a delight. It is a delight being here with all of you. So I thank you for joining us. Örömre szolgál, hogy itt lehetek veletek, és örülök, hogy csatlakoztatok hozzánk. Good. Nem. Let me go back a screen. Do you see my screen? I hope. Jó, látjátok amit Anastazya megosztott a PPT-t? Okay, wonderful. Okay, very good.
All right, 3-in-1 concepts. I am here to give you a little bit of background on 3-in-1 concepts and to share with you the philosophy and our training path, the dual training path. Tehát azért vagyok itt, hogy egy kicsit beszéljek nektek a 3-in-1 konceptről, beszéljek ennek a filozófiájáról, és az újabban bevezetett kettős képzési útról. I'm going to give you a brief history about this. And as you know, 3-in-1 Concepts was actually founded by Gordon Stokes back in 1976. Egy kicsit erről szeretnék beszélni, ennek a múltjáról. Ahogy talán tudjátok is, Gordon Stokes 1976-ban alapította a 3-in-1 Concepts. This company, actually 3-in-1 Concepts, was founded not because of what we know as the one brain system, because that did not exist in the 70s. A 70-es években, amikor ez az alapítás történt, ennek nem az volt a célja, vagy a szerepe, ami ma, mert akkor ez még nem létezett. But originally it was founded to actually promote a book that Gordon Stokes co-authored with somebody by the name of Howell. Arra alapította ezt a céget, hogy elterjesztenek egy könyvet, aminek Gordon Stokes a társszerzője volt. Called Belling the Cat. És ennek az volt a címe, hogy a macska felcsengőzése. Now, Belling the Cat was such an important part of, has been a part of 3-in-1 Concepts that in fact, when I first took consultant facilitator, which was called facilitator training back in mid-1980s, that was the consultant facilitator book. Ennek a könyvnek ennek nagyon fontos szerepe volt a 3-in-1 Concepts történetében, sőt, amikor én a 80-as évek közepén a facilitátor lettem, akkor facilitátor tréningnek hívták ezt a képzést még, akkor ez volt a tanfolyami jegyzetünk. In the meantime, we're back in the 70s, before One Brain came along. De közben visszatérünk a 70-es évekhez, még mielőtt a One Brain bejött volna a képbe. Of course, what makes 3-in-1 Concepts, what it is the partnership with Gordon Stokes, Daniel Whiteside, and Candace Calloway. A 3-in-1 Concepts azt tette azzá, amikor Gordon Stokes hoz csatlakozott partnerként Daniel Whiteside és Candace Calloway. So these three co-creators got together. Actually, they met in Northern California. Tehát ez a három társszerző, társalapító találkoztak Észak-Kaliforniában. Because of what we know as structure function. Valami olyasmi miatt, amit ma szerkezet funkcióként ismerünk. And before structure function came along, we had personology. We didn't, but there was personology. Let's put it that way. Mielőtt a szerkezet funkció ebben a formájában megjelent volna, azelőtt personológia néven létezett. And as you know, Daniel Whiteside and his parents, Elizabeth and Robert Whiteside, were very much involved. In fact, they started personology in Northern California. És talán azt is tudjátok, hogy Daniel Whiteside szülei voltak azok, akik ebben a personológiában nagyon mélyen benne voltak, sőt, Kalifornia északi részén ezt ők vezették be. They started was an interstate college of personology, and that is actually where the three co-creators met up in Northern California. Alapítottak ott egy intézményt, a personológia ilyen államok közötti kollégiuma néven, és ez volt az az intézmény, ahol ők hárman találkoztak. So this was back in the 70s. Gordon met Daniel through personology, was very much interested, and that's how it's all got started and integrated. Tehát ez volt az, ahogy először Gordon Daniellel találkozott, nagyon érdeklődött a personológia iránt, és aztán ebből alakult ki ez az integráció. And then over time, eventually Candace found personology, and that's where the three got together. És aztán egy kis idő múltán Candace is rátalált a personológiára, és akkor már mind a hárman össze tudtak találkozni.
Now, the philosophy of 3-in-1 concepts, A 3-in-1 koncept filozófiája, okay, that really came way before because of the company being built, came actually before One Brain was actually born. ami tulajdonképpen a cég megalapításával egy időben alakult ki, még mielőtt a One Brain megszületett volna. And the philosophy really goes back to Gordon's experience with not just Touch for Health, but also his experience with Thomas Gordon, and his work with Thomas Gordon. Tulajdonképpen ennek a megszületésében nagy szerepe volt Gordon korábbi tapasztalatainak, ami részben a Touch for Health-szel való tapasztalat, másrészt viszont Thomas Gordonnal való közös munkából való tapasztalat. If you're not familiar with Thomas Gordon's work, I highly suggest that you pick up one of his books. They are still available, and they are available in Hungarian, in many languages, as a matter of fact. Hogyha valakinek nem lenne ismerős Thomas Gordon neve, nagyon-nagyon ajánlom, hogy a könyvei közül olvasson el egyet-kettőt, magyar nyelven is elérhetők. Because you will get a very, very deep understanding of where the philosophy of 3-in-1 concepts actually stemmed from. Mert ezt elolvasva egy nagyon mély megértést kaphat az ember arról, hogy a 3-in-1 konceptnek a filozófiája miben gyökerezik. But as you know, whether you're a student of 3-in-1 concepts, an instructor, a consultant facilitator, what you will know, of course, are some components of what One Brain is all about. Akár hallgatója vagy a 3-in-1 koncept módszerének, akár facilitátora, gyakorlója, már tudhatod, hogy vannak bizonyos filozófiai pontok, amik fontosak. And the first point, of course, is that it is a self-education, and that's really what this is all about. Az első ilyen pont az öntanítás, az önfejlesztés a tanulással. And really self-education, it's a life education is what 3-in-1 concepts One Brain is based on. És ez a önfejlesztés, tanulás általi önfejlesztés, ez tulajdonképpen egész életre szóló fejlesztés, a 3-in-1 koncept alapja. It is a system, it is a method that is client-led. Ez egy olyan módszer, olyan rendszer, ami kliens által vezetett. One Brain is different in many ways even though it's a kineziology system, in that it is not a fix-it system. A One Brain nagymértékben különbözik abban, hogy más kineziológiai módszerektől, hogy ez nem egy ilyen megjavítós, helyrehozós módszer, it is process-oriented. hanem ez egy folyamatorientált módszer. And this is the reason why we never lead the client leads us. We are just facilitating their process. Ezért van az, hogy mi sosem irányítjuk, vezetjük a klienst sem erre se, hanem hagyjuk, hogy a kliens vezessen minket. And literally, of course, the word to facilitate comes from the Latin word of facile, to make easier. So we're making the person's journey through life easier, helping them. A segítőinket facilitátoroknak hívjuk, amik a latin facile szóból jön, azt jelenti megkönnyíteni, és tulajdonképpen ezt csináljuk, könnyebbé tesszük az emberek életét. And the third important component here is self-responsibility. Aztán a harmadik nagyon fontos komponens itt az önmagunkért vállalt felelősség. That we are responsible for ourselves and for our choices and our non-choices that we make in life. Felelősek vagyunk önmagunkért, a választásainkért, és azért is, amikor nem hozunk döntéseket az életünkben. Okay. We will talk about responsibility in a little further. Majd a felelősség kérdéséről, vagy az önmagunkért vállalt felelősség kérdéséről még beszélünk egy kicsit bővebben. Right. The One Brain system is gentle. A One Brain módszer egy gyengéd. And of course, because it is a system, it's a whole system. If you go through the entire training path, it is a safe system. És mivel ez egy rendszer, hogyha a teljes egészében
megtanulod a rendszert, akkor láthatod, hogy ez egy biztonságos rendszer. So what do we consider as 3-in-1 concepts or the one brain system? What is it? Right? Tehát mi ez a one brain rendszer? Mit látunk mi one brain rendszernek? It really is about the integration of body. Igazából ez a testnek, with the mind, a szellemnek, and of course, putting that together, it's the integration of body, mind, and spirit. az elmének, a testnek és az elmének az integrációja a szellemmel. And as you know, that is what we say we do at 3-in-1 concepts, one brain, integration, body, mind, and spirit. Ezért mondjuk a 3-1-ben koncepció one brainben azt jelenti, hogy a test, az elme és a szellem integrációja. Okay. What we have, of course, are components of the one brain system. Ami a one brain rendszer elemeiként rendelkezésünkre áll. Okay, and actually this is not tools of the trade, this is a title miss, excuse me, but just ignore that. But it is made up... Annak kéne odaírva lenni, hogy a szakma eszközei, hanem hogy a one brain. But as you know, one brain is made up of the system itself, muscle testing and stress testing. Tehát maga ez a one brain módszer, ez ugye tartalmazza az izomtesztelést, stressztesztelést. It is also part of the energetic corrections. Energetikai korrekciókat. Okay. And of course, as you probably know, that all of our energetic body corrections are related to emotions, because that's what we diffuse. És, ahogy talán mindannyian tudjátok is, ezek az energetikai korrekciók, ezek kötődnek az érzelmekhez, ezeknek az oldásához. It is, of course, all based on the barometer. És mindez természetesen a viselkedési barométeren alapul. And of course, structure function is a big part of the system. És a szerkezet funkció szintén egy jelentős része ennek a rendszernek. And we use structure function not to put people in boxes, because that's not what we are about. A szerkezet funkciót nem úgy használjuk, hogy az embereket kategorizáljuk, vagy beskatujázzuk. But really with one brain, we have a unique way of really getting underneath the sub-issue of an issue a person has using structure function. Hanem a one brainben úgy használjuk ezt, hogy az illető által hozott ügyek hátterében levő mögöttes ügyeknek a kibontakoztatására tudjuk használni. Yes, it is the client's process of discovery. Természetesen ez a kliensnek a felfedező folyamatának a része. And of course, the other part, a big part, is age recession. Aztán egy másik nagy része, vagy jelentős rész, ez a korregresszió. And last but not least, these are the big components, are the CSR and ESD techniques and skills. És végül, de nem utolsó sorban, a kreatív stresszoldó technikák és gyakorlatok. These are the major components. Of course, there's more, but this is just... Ugye ezek a legfőbb elemek, természetesen van ennél több. Okay. So there are things, of course, because of one brain, what we do and what we don't do, as you know. Vannak ugye a one brainben dolgok, amiket megcsinálunk, vagy éppenséggel nem csinálunk. And what we do, of course, is we stress test, right? Amit csinálunk, az stressz tesztelés. And as we talked about earlier, mentioned it is a client-led process. Ugye korábban már említettem, hogy ez az egész egy kliens által vezetett folyamat. And of course, there's far, far more, but what I want to point out are things that we don't do. És természetesen ennél sokkal több rejlik mögött, de szeretnék arra is rámutatni, hogy mi az, amit nem csinálunk. Because we are not a fix-it system. Mivel nem vagyunk egy ilyen helyreállítós módszer. And please understand, there are wonderful fix-it systems. Right? Kérlek, hogy ne értsétek ezt úgy, én úgy gondolom, hogy csodálatos ilyen helyreállítós módszerek léteznek. And of course, if that's what a client wants, that's wonderful. És természetesen, hogyha a kliensnek erre van szüksége, vagy ezt akarja, akkor az lesz a csodálatos.
But one brain, again, is process-oriented because life is a process. De a one brain az újra elmondom, folyamatorientált rendszer, ez egy folyamat. Of course, what we do not do is to diagnose. Amit természetesen nem csinálunk, az az, hogy nem diagnosztizálunk. Physical, psychological, anything like that. Semmiféle fizikai vagy pszichológiai diagnózist nem állítunk fel. We certainly do not prescribe, diagnose any of that. És természetesen nem írunk elő vagy fel semmit. And because what we are, of course, with one brain, the three components of muscle testing, which really is the foundation of what we do. A one brain-nél a one brain alapját képezi az, hogy az izomtesztelésnek van 3 feltétele a számunkra. Philosophically, of course, we are based on interest. Filozófiailag természetesen az érdeklődésen alapul, amit csinálunk. And attunement. Ráhangolódás. With the client, with ourselves is basically what it's all a kliensre és önmagunkra összehangolódunk vele. And having assurance, building that assurance. És a magabiztosság a harmadik elem, amit felépítünk ezekből. Assurance to make choices that are basically right for us as individuals. Az, hogy magabiztosan tudjuk olyan döntéseket, olyan választásokat hozni, amik nekünk egyénileg jók lesznek. To make choices, right? Hogy választásunk legyen, választást hozzunk. So choice. Választás. Choice for one brain is responsibility. A választás a one brain szempontjából a felelősség maga. So many people always, people ask me, what do you get out of a one brain session? What is it? What's the benefit of a one brain session? Meg szokták kérdezni tőlem, hogy mire jó egy one brain oldás? Mi a haszna egy one brain oldásnak? And really, it is very simple. We are reclaiming our ability to respond. És valójában ez nagyon egyszerű. Visszanyerjük azt a képességünket, hogy megfeleljünk egy helyzetben. Response, because in the English language, the word responsibility is made up of 2 words. Ugye, angol szó, responsibility 2 szóból áll. Az egyik a response. The first part is response. Ugye, ez az első része. And the second part is ability. A második része pedig az ability, a képesség. So it really is about reclaiming our ability to respond to stressors in life. Tehát visszanyerjük a képességünket, visszaszerezzük azt a képességünket, hogy megfeleljünk az életben. Rather than reacting to life. Ahelyett, hogy reagálnánk az életre. Because when we are reacting, we're basically behaving without thinking in a reactive pattern of behavior that we have set up for ourselves. A reagálás alatt azt értem, hogy gondolkodás nélkül csinálunk valamit, ami egyfajta megszerzett minta alapján történik. And one of the important factors about one brain and choice, the word choice, és egy nagyon fontos tényező a one brain-nel és a választással kapcsolatban, is that it's based on a bigger picture than just ourselves. Hogy ez egy sokkal nagyobb képen alapszik, mint hogy csak saját magunkat tekintenénk. We don't live in a world that is just me, me, me. It's about us. Nem olyan világban élünk, amiben csak én vagyok. So it is really taking into consideration what is the highest good for me and the highest good of all for everybody else as well. Hanem figyelembe vesszük, hogy mi az a legfőbb jó, ami jó nekem, és jó a teljességnek, a körülöttem lévő világnak. And this is part of the big reason why we are not goal-oriented with one brain. És ez az egyik nagy oka annak, hogy mi a one brainben nem célorientáltan dolgozunk. Goals are wonderful. A célok gyönyörűek, csodálatosak. With one brain, it's about the process of getting to that goal, reaching that goal. De a one brain arról a folyamatról szól, hogy elérkezzünk ehhez a célhoz, megtaláljuk, odajussunk.
And I use an example of athletes, for example. Használhatom például a sportolókat példának. We have athletes, Olympic athletes that want to, their goal is to go to the Olympics and win a gold medal, right? Ugye, egy olimpiai sportolónak az a célja, hogy eljusson az olimpiára, és ott megnyerje az aranyérmet. That's a goal. Ez egy cél. But for us, it's about the process. And One Brain is about the process. De számunkra a One Brainben a folyamat a lényeg. It's diffusing that stress of overly wanting to reach that goal, for example. Lehet például oldani azt a stresszt, hogy túlságosan el akarom érni azt a célt. Or not wanting that, or what stands between us and reaching that goal, the emotional component of it. Vagy éppen nem akarom azokat az érzelmi komponenseket, amik köztem és a célom között állnak. And making sure that actually, if we don't reach that goal, if we don't get to the Olympics, we don't win a gold medal, that actually we are okay. Life does not end. És meggyőződünk róla, vagy lehetővé tesszük azt is, hogyha nem jutok ki az olimpiára, és nem érem el azt a célomat, hogy az olimpián érmet nyerjek, az is úgy van jó, az életnek attól még nincs vége. It's about the process. A folyamat a lényeg. So what we have is, of course, the emotional charge, right? Whether it's a negative emotional charge or positive emotional charge. Érzelmi töltésről beszélünk, legyen az negatív érzelmi töltés, vagy pozitív érzelmi töltés. We have negative emotional charge, which is self-doubt that we have about ourselves. Van egy negatív érzelmi töltésünk, ami az önmagunk iránti, önmagunkban való kételkedés, az önkételkedés. And of course, this negative emotional charge keeps us spinning in a circle. Ugye ez a negatív érzelmi töltés, ami benne tart minket abban a körben, amiben csak úgy forgunk. Creating more self-doubt, right? Egyre több és több önkételkedést létrehozva. And what we balance that with is, of course, positive emotional charge. És hogyha ezt kiegyensúlyozzuk, természetesen ezt kiegyensúlyozzuk, az a pozitív érzelmi töltés. And for One Brain, of course, that is motivation for positive change. A One Brain számára ez a pozitív változásra való, pozitív változás iránti motiváció. And because One Brain, we're dealing with not just the body, because yes, we're kinesiologists, however, or in Hungary, we're kinesiologists because different terminologies are used in different parts of the world. És a One Brainben ugye mi kineziológusok vagyunk, legalábbis Magyarországon, hiszen a világ különböző részein különböző terminológiát használunk erre. One Brain is a little bit different from other kinesiology modalities. A One Brain egy kicsit különbözik egyéb kineziológiai ágaktól. Believe me, it is not better than, it is not worse than, it's not about that. De higgyétek el, nem arról beszélek, hogy egyik vagy másik, hogy jobb lenne az egyik a másiknál. One Brain is one of the one of many wonderful methods of kinesiology. A One Brain a nagyon sok csodálatos kineziológiai ág közül az egyik. But again, what makes us different in a sense is that we are dealing with emotional stress. De ami minket mássá tesz, egy kicsit megkülönböztet a többitől, az az, hogy mi az érzelmi stresszel foglalkozunk. And because we are dealing with emotional stress, we have to have a safety factor built into this system. És mivel mi az érzelmi stresszel foglalkozunk, ezért kell, hogy legyen a rendszerünkben egy biztonsági háló. And that is the reason why we have a training path. Ezért van a képzési út. Okay. And the training path is what I was asked to talk about today, a part of it. És az a képzési út, amiről ma beszélni fogunk részben. When Gordon, Daniel, and Candace came up with the classes, right? Amikor Gordon, Daniel és Candace kitalálta az egyes tanfolyamokat. And actually, originally we did, when I started, there was no tools of the trade. We started with basic One Brain.
right? Ugye eredetileg, amikor még én tanultam, akkor nem volt szakma eszközei, hanem mi a Van Brien alapjaival kezdtük. But what they had, the co-creators basically put together the first 3 classes are introductory classes to the One Brain system. A 3 társszerző eredeti szándéka, hogy az első 3 tanfolyam egyfajta alaptanfolyam, egyfajta bevezető tanfolyam legyen. Okay. So we have tools of the trade. Tehát volt a szakma eszközei, vagy van a szakma eszközei. We have basic One Brain. Van a Van Brien alapjai, which is also known as improved learning awareness. Aminek van egy alcíme, az pedig a tanulási tudatosság fejlesztése. And the third class, of course, as you know, is under the code. A harmadik tanfolyam pedig, mint tudjuk, az a testkód. Okay. Which is an introduction to structure function. Ami már a szerkezet funkciónak az ismertetése, bevezetése. These 3 components, these 3 classes have always been an introductory class to the One Brain method, One Brain system. Ez a 3 tanfolyam így együtt mindig a One Brain tanfolyamnak az alaptanfolyamai, vagyis az ilyen bevezető tanfolyamai voltak. And because the ingenuity, the phenomenal system that the 3 co-creators put together, which is very safe. És az a nagyon biztonságos és nagyon eredeti rendszer, amit ez a 3 társszerző összerakott. It is not until we get to advanced One Brain that we really start dealing with the emotional component. Ez nem kezdettel a haladó One Brain előtt az érzelmi komponenssel foglalkozni. Okay. And so when we have a One Brain 4, 5, and 6, a One Brain 4-es, 5-ös és 6-os, we have advanced One Brain. Amiből a 4-es a haladó One Brain. And again, the subtitle of advanced One Brain has always been dyslexia, the emotional causes of dyslexia. Right? Aminek szintén van egy alcíme, ami mindig is az volt, hogy a diszlexia érzelmi oka. And so it is, as the title says, it is only in advanced One Brain that we're really starting to take a look at the emotional components of dyslexia. Csak a haladó One Brainnél kezdődik az, amikor elkezdjük az érzelmi komponenst is vizsgálni, jelen esetben a diszlexia érzelmi okát. The blind spots, dyslexic blind spots that are basically created out of stress for us. Right? A diszlexiás vakfoltokat nézzük, amik a stresszeinkből fakadnak. Emotional dyslexia is what we're talking about, of course. Az érzelmi diszlexiáról beszélünk persze. And of course, advanced One Brain is then followed by louder than words. Aztán a haladó One Braint a szavaknál hangosabban követi. Which, of course, is more about structure function. Ami természetesen a szerkezet funkcióról való még több tudás. Okay. And really, again, a structure function for us is used to find out what is really stressing the person, what's really stressing us. Ugye itt a szerkezet funkcióban megint arról afelé kezdünk nyitni, hogy mi ebben az, ami igazán stresszel minket. We're really taking a look at the stressor beliefs that we hold. Kezdjük megvizsgálni azt, hogy mi az a stresszelő hitrendszer, ami bennünk van. Okay. And I want to make something very clear. Beliefs are not bad. Szeretném, ha világos lenne, hogy a hit önmagában, a hitrendszer, az nem rossz. Beliefs, every belief that we've ever held about ourselves has basically helped us survive to get to this point in life. Minden olyan hit, ami bennünk van, amiben hiszünk, az segített minket eljutni idáig az életünkbe. What doesn't help us get forward in life sometimes are the stressor beliefs, the beliefs that we hold that feel that we have no choice about. Right? Viszont ami nem segít már minket, az az, amikor ezek a hitek stresszelők, amikor félelemről szólnak, amikor arról szólnak, hogy valamivel kapcsolatban ne lenne választásunk.
So through structure function, studying structure function, we get to take a look at that and explore our avenues. Ez a szerkezet funkció tanulásával ezeket kezdjük el megvizsgálni alaposabban. And of course, the sixth class is structural neurology. És aztán a 6. tanfolyam a szerkezeti idegtan. So from one brain 1 through 6, nothing has changed. It's all the same. They are the basic classes. 1 through 6 are the basic classes, one brain basic classes. A One Brain 1-től 6-ig tanfolyamaiban semmi nem változott, ezek a One Brain képzés alaptanfolyamai. But back in 2009, all those very long years ago, de 2009-ben, ami már jó sok éve volt, Daniel and I, because Gordon passed away in 2006, right? Gordon 2006-ban halt meg, úgyhogy akkor már csak Daniel és én. In 2009, Daniel and I discussed about what to do with the training path. Tehát 2009-ben Daniel és én elkezdtünk arról beszélni, hogy mihez kezdjünk a képzési úttal. Over the years, the training path has changed to solidify the system and to keep it safe. Az ezt megelőző években a képzési út sokat változott, kicsit így rendszert teremtett a képzésben. And so in 2009, what we came up with was a dual training path for the One Brain system. Tehát 2009-ben oda jutottunk, hogy egy kettős duális képzési utat kellene a One Brainben csinálni. Because Daniel, what he wanted was to have his advanced classes kept on the self-development path, which we call the LEP path, the Life Enhancement Program or path. Danielnek az volt a szándéka, hogy az ő általa írt tanfolyamokat, azokat tartsuk meg az életminőség javítására, az önfejlesztésre, és ebből lett az életminőség javító képzési út, ez az ág. And then we, on the other side of the same path, what we have is the professional training path, the certification training path. És egy másik ága a képzésnek, az lett a professzionális képzési út. For those who want to be working with the One Brain system professionally. Ez azoknak szólt, akik a One Brain módszerrel szeretnének dolgozni, ezt úgymond hivatásként gyakorolni. Okay. And this is how the two paths, the dual training path was born back in 2009. Tehát így született a két ágú, a duális képzési út ötlete 2009-ben. What's important to understand is that they work hand in hand. Fontos megérteni, hogy ezek kéz a kézben működnek, tehát kéz a kézben járnak. We have the LEP, the Life Enhancement path. Tehát ott van az életminőség javító képzési út. Which is actually the head of the Life Enhancement path in Hungary is Iluska Varhidi. Az életminőség javító képzési út Magyarországon most a Várhidi Iluska felügyelete alatt. And this is really it is about self-development. It's about personal development. Ugye ennek az igazi célja az önmagunk fejlesztése. And of course, we want everybody who's going to be working professionally. We need to be going on the self-development paths ourselves, of course. Természetesen mindenki, aki ezzel a módszerrel dolgozik, vagy akar dolgozni, annak szüksége van arra, hogy ezeken a tanfolyamokon is keresztül menjen. So we highly encourage everybody who is on the professional training path to take the LEP path. Úgyhogy mindenkit arra bátorítunk, aki egyébként a professzionális képzési úton jár, mert azt választotta, hogy ezeket a tanfolyamokat is vegye föl a képzésébe. And this is how the two paths actually work together. Right? Így működik ez a két képzési út párhuzamosan. But very quickly, what is on the LEP path and the professional training path? I want to go through Akkor most gyorsan nézzük meg, hogy mi van az egyes képzési utakon. So on the LEP path, the core LEP path, we have LEP 7, which is relationships in jeopardy.
Az életminőség javító vagy jobbító képzési úton a 7-es tanfolyam a viszonyok veszélyben. LEP8, which is body circuits. A 8-as a testáramkörök tanfolyam. Okay, and of course we have child sexuality and aging. A 9-es pedig a gyerekkor, szexualitás és öregedés. And that is rounded off by LEP10, which is adolescence, maturity and love. 10-es pedig a serdülőkor, érettség és szeretet. These are the core LEP courses. Tehát ezek az életminőség jobbító képzési útnak a legfontosabb tanfolyamai, ez a magja. And yes, they do need to be taken in that order. És ezeket ebben a sorrendben kell elvégezni. We do have other elective courses, as you probably know. Vannak választható tanfolyamok is. Wonderful courses, including one days. Beleértve egynapos tanfolyamokat is. And again, if you want to know more about that, you can contact Ilushka, because she will be able to. Hát, hogyha valaki erről szeretne még többet megtudni, akkor keresse meg az Iluskát. So that is the LEP path. All right? Tehát ez az életminőség jobbító képzési út. Okay. Now, we have the professional training path. És aztán a másik ág, az a professzionális képzési út. Which ends at one level, at this level, with basic consultant facilitator training, a certification training. Aminek a befejező szintje az a konzultáns facilitátor training. So after structural neurology, tehát itt a szerkezeti idegtan után, for those people that want to go on to becoming certified, so that to work with this professionally, the system professionally, akik szeretnének minősítést szerezni arra nézve, hogy ezzel a munkával dolgozzanak. We have Ethics and Relationships 1. Az ő számukra ott van az etika és kapcsolatok 1-es. Which is not only about ethics, but we do have, of course, in it our skills, more skills and techniques working with clients. Tehát ez nem csak kifejezetten az etikáról szól, hanem a kliensekkel való munkának a gyakorlata is benne van már. PCTP, which is Professional Training Path 8, which of course is a body circuits. A professzionális képzési út vagy a 8-as szintje, ez a testáramkörök tanfolyam. PCTP level 9. A 9-es szint. Which is the second part of ethics and relationships. Ami itt az etika és kapcsolatoknak a 2-es szintje. Which is then rounded off by consultant practicum, which is an assessment program. És mindez a konzultáns praktikummal zárul, ami egyfajta felmérést jelent, egy számadást. And completing that, of course, then is 11, which is basic consultant facilitator training. És hogyha mindez megvan, akkor ennek befejezéseként, vagy mintegy megkoronázásaként jön a konzultáns facilitátor training. So basically what we have with the dual training path is that everything through structural neurology is the same. Tehát alapvetően ez a 2-ös képzési út úgy néz ki, hogy a szerkezeti idegtanig a 2 párhuzamosan megy, ugyanazok a tanfolyamok. And then you have a choice of going on to taking classes in the LEP, the Life Enhancement, the Self-Development Path. És itt ennél a pontnál van egy választási lehetősége a hallgatónak, hogy az életminőség jobbító programot választja, és azon halad tovább. And you have the choice of the professional training path. Vagy pedig a hivatásos képzési utat választja, a professzionális képzési utat. And yes, you can cross over. Igen, lehet ide-oda járni. But the prerequisites for each of the paths must be fulfilled. Right? De minden egyes színnél meg kell, hogy legyenek az előfeltételek. Okay. So there you go. That is in a nutshell, basically, that is what the dual training path is all about. Jó, tehát dióhéjban ennyi a 2-ös képzési út. And finally, people ask us about our logo. Az emberek meg szoktak kérdezni a logóról is, úgyhogy most végezetül erről. And I just want to finish this up by talking just a little bit about the basics about the logo.
Úgyhogy szeretném ezt az egészet azzal zárni, hogy egy kicsit beszélek a logóról. This logo was actually given as a gift to Daniel Whiteside. Ez Daniel Whiteside ezt a logót lényegében ajándékba kapta To a friend of his az egyik barátjától. way back when. And of course, Igen. then Daniel gave it to the company, to 3-in-1 Concepts. És aztán Daniel adta tovább a 3-in-1 Conceptsnek. Daniel told me this. He said his friend said to him, "I don't know why I have this. I drew this, but I know that, and I don't know why, but I think I know that it has to go to you." And that's how it ended up in Daniel. Körülbelül azt mondta a barátja, hogy nem tudom, hogy miért rajzoltam ezt, de azt éreztem, hogy ezt neked kell adnom. And it really is about integration, body, mind, and spirit. És tulajdonképpen ez a test, az elme és a szellem integrációját mutatja. We have the body, the circle represented as the whole body. A kör jelképezi a teljes testünket, It is not just the physical body. nem csak a fizikai testünket. If you have taken out of the words, you know about the 5 bodies in the one brain philosophy. Hogyha végezted a szavaknál hangosabban tanfolyamot, akkor tudsz már az 5 testről. So really the circle represents all 5 bodies in us: physical, mental, emotional, essential, and X-factor bodies. Tehát ez a kör, ez jelképezi a mi 5 testünket, a fizikai, érzelmi, mentális, lényegi és X-faktor testünket. The square A 4-szög represents the mind. jelképezi az elmét. And the triangle, pyramidal kind of a És a 3-szög, ami egyfajta piramisnak néz ki, spirit, and represents the spirit, right? jelképezi a lelket. And what makes this unique is, of course, the triangle actually going outside of the square and touching the circle. És ami ezt különlegessé teszi, az az, hogy ez a 3-szög tulajdonképpen kitör a 4-szögből, és eléri a kört. Reminding us that if we are stuck in that mindset of any kind, that doesn't work for us. Arra emlékeztetve minket, hogyha beleragadunk, benne maradunk ebbe a gondolkodásmódba, bármilyen gondolkodásmódba, If our beliefs and our mindsets are set by our experiences in life, abban a gondolkodásmódban, amit az élet tapasztalatunk alakított olyanná, amilyen, our spirit can always break free out of that belief. a szellem mindig képes lesz kitörni ebből a kalickából. And touch that circle of our 5 bodies, the whole. És képes lesz elérni az 5 testünknek a köréhez. So there we go. That is the logo. Ez a logó. So I'm going to stop share. Jó, tehát akkor kilépek a megosztásból. And I don't think we have time for questions and answers, but you have facilitators and you have instructors here also, and of course, Christina, to be able to answer your questions if you have any. Hát gondolom, hogy most már nem lesz időnk kérdések megválaszolására, de megtaláljátok. Van időnk. Jó, oké. Tehát a lényeg az, hogy az oktatóitokat is megtaláljátok, meg engem is megtaláltok, hogyha kell, de akkor végül is most van időnk. Anastazya, Zsuzsa said that we had time for questions. Okay, good. Nagyon szépen köszönjük Anasztáziának az előadását. Thank you for the presentation, Anastazya. Köszönjük Krisztinának a fordítást. Igen, nagyon szívesen. Okay.